Oké, kipróbálhatod, igen. Mutatja Zsuzsi néni az óvodásoknak a szépen felújított mosdót. Így kell, így megnyomod, és így jön belőle. A Bérkert utcai óvodában tavaly már volt tető- és nyílászárócsere, idén-nyáron pedig a fürdőszobákat és a linóleumot újították fel. A két csoport szobában elég balesetveszélyesek voltak már a linoleumok, és el voltak öregedve, el voltak kopva. A két mosdó pedig hát nem volt már eléggé szabványos, és azok is az óvodával együtt elöregedtek. Azért van ott, hogyha valakinek annyira maszatos lesz, vagy valami olyan történik, akkor itt le lehet tusolni, látod, onnan levesztük, és itt tudtok kapaszkodni. Az intézmény vezetője reméli, hogy további újítások is lesznek az óvodában. Jelenleg folyamatban van a kazáncsere, de a konyhát és a fűtésrendszert is korszerűsíteni. A Bérkert utcain kívül még 50 óvodában végeztek felújítási és karbantartási munkákat nyáron, melyre a város 190 millió forintot költött. Belső villamos hálózat felújítása, vizes blokk felújítás, tálaló, konyha, belső padlóburkolat, külső kültéri burkolat, homlokzati nyilászárók, magas tető cseréfedés cseréje, ezeket a munkákat végeztettük. A legnagyobb munkálatok a Toldi utcai óvodában voltak, amit a héten fejeznek be. A felújítások a tervek szerint várhatóan jövőre is folytatódnak.